Ebben a videóban elmondjuk, hogyan működik a Career Pool a BDC marketing tervében. A cég a teljes forgalomból alakítja ki a Career Pool-t a partnerek jutalmazására. A feltételek teljesítésekor a partnerek megosztják egymás között ezt a jövedelmet. Így belső motivációnk keletkezik nem csak a személyes karrierünk fejlődésében, hanem a csapatunk fejlesztésében és a cég skálázásában is. Ha láttad a karrierrel foglalkozó videót, akkor már tudod, hogy összesen 13 minősítés létezik, amelyeket a forgalom elérésével kapunk. És az Emerald minősítéstől kezdve részt veszünk a poolokban. Fontos, hogy évente fenntartsák a forgalmat. Összesen 9 pool van a cégnél. Minden pool a forgalom 1%-át jelenti. Így a cég a forgalmából összesen 9%-ot különít el. A poolt a résztvevők között minden 7 napban osztják el. Tehát, ahogy egyre újabb minősítéseket érünk el, újabb poolokba is bekerülünk, és ezek százaléka összeadódik. Például elértük az Emerald minősítést, és beléptünk a poolba. A termékforgalom 1%-át kapjuk. Miután jól dolgoztunk, elértük a következő minősítést, az Almaz T. Most beléptünk egy újabb poolba, és további 1%-ot kapunk, így összesen 2%-ot. A forgalomból. Tehát átkerültünk egy új poolba, és megőriztük a pozíciónkat az előzőben. Ennek megfelelően, amikor elérjük a legmagasabb Brand Ambassador minősítést, 9%-ot kapunk. Így a cég lehetőséget ad arra, hogy jövedelmet szerezzünk más aktív partnerek tevékenységéből, mivel a pool százaléka a teljes forgalomból kerül ki. Tehát a cég létrehoz egy közös csapatot, amely érdekelt a közös sikerben.